Emelkedjetek fel, ti kapuk, emeljétek fel fejeteket, ti ősi ajtók, hadd jöjjön be a dicső király. Kegyelem, irgalmasság és békesség adassék nékünk bőségesen, attól, aki van, aki volt és aki eljövend. Amen. Szeretett testvéreim, Isten tiszteletünket énekszóval kezdjük, a 130. Zsoltárunk első versét énekeljük fennállva. Szeretettel köszöntjük azokat, akik itt vannak és jelen vannak a mai Isten tiszteleten, és szeretettel köszöntjük azokat is, akik interneten követik a mai alkalmunkat, vagy pedig majd a televízióban a felvételt tekintik majd meg. 130. Zsoltárunk első versét énekeljük fennállva, te hozzá teljes szívből kiáltok szüntelen. Helyünket elfoglalva, a keresztség sákramentumának a kiszolgáltatására készülve a 412. dicséretünknek a második versét énekeljük. 412. dicséretünknek a második versét énekeljük, és az éneke alatt szeretettel kérjük a szülőket és a keresztszülőket, hogy fáradjanak ide ki az Úr asztalához. Nem éltem még-e földszínén, te értem, megszülettél. Szeretett családok, ünneplő gyülekezet, kedves rokonság! Ez a gyülekezet imádságos szívvel várt és szeretettel köszönt most benneteket. Áldjuk Istent, ki arra indította a ti szíveteket, hogy elhozzátok gyermekeiteket, és kérjétek, hogy őket is fogadja be a mindenható Isten a keresztség által, a keresztény anyaszentegyházba. Hisszük, Isten akarata az, hogy gyermekeitek Jézus Krisztus követőivé legyenek. A feltámadott Krisztus mielőtt átment a mennyei dicsőségbe, e szavakkal küldte el tanítványait az evangélium hirdetésére, és hatalmazta fel őket a keresztség sákramentumának kiszolgáltatására. Máté evangéliumának a végén halljuk ezt az ő szavaival, nékem adatot minden hatalom menjen és földön.
Elmenve tehát, tegyetek tanítványokká minden népeket, megkeresztelve őket az Atyának, a Fiúnak és Szentléleknek nevébe, tanítva őket, hogy megtartsák mindazt, amit én parancsoltam nektek, és íme, én veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. A gyülekezetet megkérem, hogy foglalja el a helyét. Kedves szülők, kedves ünneplő család, szeretett gyülekezet! Egy nagyon rövid igei útmutatással, kéréssel hadd egészítsem ki Krisztus Urunk intését, misszióba küldő szavait, ahogyan arról Pál apostol beszél a Kolosséi levél első részében, a 10. igeversben. Növekedjetek Isten ismeretében. Amit az Úr Krisztus mond az ő tanítványainak, biztosan megelőzi egy csodálatos aktus. Egy olyan Krisztustól jövő cselekedet, amelyben szüntelen megfigyelhetünk valamit, és Krisztusnál, ami Urunknál, ez az esemény valóban örökké tart. Ugyanaz, amiről Pál apostol beszél, de szándékosan nem olvastam fel, csak a 10. igeversnek néhány szavát, de Pál apostol is úgy alapozza meg azzal az eseménnyel az ő kérését, hogy növekednünk kell, hogy azt halljuk a 9. igeversben, szüntelenül imádkozunk és könyörgünk, értetek. Ezt tette a mi Urunk Krisztus is. Tette itt a földön járva, övéiért imádkozott, elesettekért, az ő valamennyi bárányáért, és erről beszél Pál apostol is. Mi is imádságos szívvel készültünk, nem csak Krisztus küldte el így misszióba az övéit, hogy egyház szülessen, hogy emberek szíve visszataláljon Istenhez, és nem csak Pál apostol teszi ezt a Kolosséban élő hívekkel, mi is így készültünk. Minden vasárnapra így készül, minden keresztelői vasárnapra így készül a kaposvári gyülekezet. Imádságban hordozunk benneteket, sokszor ismeretlenül, és akkor, amikor elhangzik egy keresztelői megbeszélés, utána biztosak lehettek benne, hogy a lelkipásztor is imádságban hordoz benneteket. De ettől sokkal több az, amiről Krisztus üzen. Ő maga szüntelenül könyörög értetek, értünk. Nagyokért, felnőttekért, családtagokért, gyülekezetért, és a legkisebbekért is, kikkel most hála érte, gazdagodik, gyarapodik a mi gyülekezetünk, közössége. Azt kéri az apostol, amit sokszor mi egymásnak emberként olyan türelmetlenül szoktunk mondani. Növekedj! Lássak végre az életeden, a szellemeden, a testeden, a lelkeden, a szíveden, az indulataidon gyarapodást, erősödést, növekedést. Isten az ő fiában, Krisztusban soha nem számbeli gyarapodást szeretne az életünkön látni. Lelkével érkezik az Isten, hogy az, amiről Pál beszél, amiről Krisztus is oly sokat üzent, valósággá legyen. Nem akármire hív az Úr, növekedjetek, de hamarabb lélekben, hamarabb indulatban, szeretetben, hitben, reménységben, hiszen Pál ezekről is sokat beszél, és amiről ma hallunk, növekedjetek az Isten ismeretében, mindenben, ami az Istené, amiben ő gyönyörködik, növekedjetek, s közben az óembert szüntelenül öldököljétek, és ne arra figyeljetek, ami az Istentől eltaszít, mert aztán benő benneteket, körbe növi az életünket, hogyha csak arra figyelünk. Inkább keressétek a jót, cselekedjétek azt, ami valóban üdvösségünkre szolgál. Ezt kérem, ezt kívánom Istentől mindannyiótok életére, szülőkére, keresztszülőkére, és a hamarosan megkeresztelendő kisgyermekek életére is. Növekedjetek, és hagyjátok az Istent, hogy ő adjon növekedést a ti életetekbe. Így lehet valódi gyarapodás az egyház életén, a gyülekezetünk életén, nem csupán számbelileg, ahogy most mindjárt ennek részesei és tanúi leszünk, hanem mindenek előtt, ahogy az apostol is mondja, Isten ismeretében növekszünk, az ő szeretetében, az ő kegyelmében. Adja meg, hogy így legyen mindannyiunk életében. Amen. Jöjjetek fennállva, tegyünk vallást a mi hitünkről, mondjuk el együtt minden keresztény egyetemes hitvallását, az apostoli hitvallás szavait, a hiszek egyet. Hiszek egy Istenben, mindenható atyában, mennynek és földnek teremtőjében,
és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt. Megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atyaisten jobbján. Onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem az egyetemes Anya Szent Egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Hitünk megvallása után, kedves szülők, kedves keresztszülők, kedves család, most még feleljetek két rövid kérdésre. Kérdem először, akarjátok-e, hogy gyermeketek a keresztség által az Atya, a Fiú és a Szentlélek Isten szövetségébe, a keresztény Anya Szent Egyházba befogadtassék? Ha igen, felejétek együtt, akarjuk. Akarjuk. Isten áldja meg a ti szent elhatározásotokat. Kérdem továbbá, ígéritek-e, fogadjátok-e, hogy gyermekeiteket úgy nevelitek és neveltetitek, hogy amikor majd felnőnek, önként tegyenek fogadalmat, vallást a Szent Háromság Istenbe vetett hitükről, gyülekezetünk színe előtt. Ha így lesz, felejétek, ígérjük és fogadjuk. Ígérjük és fogadjuk. Isten adjon testi-lelki erőt, mostani fogadalmatok, ígéretetek teljesítéséhez is. Hozzád fordulok most, keresztény református gyülekezet, kaposvári gyülekezet, és kérdem, ígéritek-e, hogy a gyermekeket szeretetben és imádságban hordozva a szülőknek, keresztszülőknek, a családnak minden segítséget megadtok ahhoz, hogy őket hitben tudják felnevelni. Ha így lesz, feleljük együtt, ígérjük. Ígérjük. Isten szent lelke adjon erőt ígéretünk teljesítéséhez. Most pedig hajtsuk meg a fejünket, és adjunk hálát Istenünknek az ő legnagyobb ajándékáért, az életért, és azért, hogy gyülekezetünket növekedésben akarja látni. Imádkozzunk. Urunk Istenünk, téged áldunk az életért, és különösen azért, hogy ebben az életben növekedésre bíztatsz, hogy ezt nem kell önerőből, úgy, ahogyan nekünk néha sikerül, néha kevésbé teljesíteni, mert áldott növekedés csak te benned van. Köszönjük, hogy ott vagy életünk minden pillanatában, születéstől egészen a végünkig, hogy akarod vezetni a mi életünket, és útmutatóként elküldted fiad, elküldted a te szavad, és naponként küldöd a te szent lelked, hogy bátorítson, vigasztaljon, utat mutasson. Áldunk téged, Urunk, a családok megtartott életéért, a kicsin gyermekekért, kikkel most szaporítod a te seregednek számát. Jöjj velünk, és vezess tovább. Adj növekedést testben, lélekben, szellemben, erőben, hitben, reményben és szeretetben a Krisztus Jézusért mindörökké. Amen. A kisfiúnak két kereszt neve van, ugye? Bálint Roland. Bálint Roland, keresztellek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevébe. Meg lehet törölni. Mihály, ugye? Úgy. Mihály, keresztellek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevébe. Semmi baj. A kegyelmes Isten cselekedje, hogy ezek a gyermekek növekedjenek testben, lélekben, erőben és szeretetben, Isten és emberek előtt való kedvességben. Így legyen. Amen. Most pedig gyülekezetünk szép szokásához híven, énekszóban is köszöntjük gyülekezetünk két legújabb, legkisebb tagját. Énekeljük megszokott énekünket, 134. Zsoltárunknak utolsó, harmadik versét. Megáldjon téged az Isten.
A gyülekezetet kérem, hogy foglaljon helyet. Engedjék meg, hogy örömmel és hálaadással a szívünkben bemutassuk gyülekezetünk két legújabb tagját. Isten hozta a mi közösségünkben Rózsa Bálint Rolandot, Rózsa Roland és Rózsa Molnár Edit kisfiát. Pirka Mihályt is az imént kereszteltük meg. Isten hozta őt szeretteivel együtt a gyülekezetünkben, édesapját Pirka Ádámot és édesanyját Pirka Horváth Nikolettet is. Tartson meg Isten benneteket, mindnyájatokat a gyülekezetünk közösségében. Most pedig Isten tiszteletünk folytatásában, nyugodtan helyet lehet foglalni. Énekeljük nagy énekünket, nagy énekünk a 759. dicséretünk valamennyi énekversével. 759. dicséretünket énekeljük, új szövetséged, elfogadom magam, egészen odaadom. Énekünk alatt szeretettel hívjuk és várjuk kicsin gyermekeinket gyermekisten tiszteletre. Fennállva fohászkodjunk. Istenek szent lelke, szállj le mi ránk, s vezesd el a mi gondolatainkat és szívünket a te élő üzenetedhez. Amen. Istenünknek a szavát a Királyok második könyvéből olvasom, a 24. fejezetből, a 11. verstől egészen a fejezet végéig a 20. versig. Helyünket elfoglalva hallgassuk meg Istenünknek a szavát. Nebukadnecár, Babilónia királya is megérkezett a város alá, amelyet szolgái ostromoltak. Ekkor Jójákin, Juda királya, kiment Babilónia királyához anyjával, udvari embereivel, parancsnokaival és főembereivel együtt. Babilónia királya uralkodásának 8. esztendejében elfogadta őt. Elvitette onnan az úr házának minden kincsét, meg a királyi palota minden kincseit, és leszedett minden aranytárgyat, amelyet Salamon, Izrael királya készítetett az úr templomában. Így jelentette ezt ki az úr. Fogságba vitte a jeruzsálemieket.
minden parancsnokot és a haderő minden vitézét, 10 000 foglyot, a mesterembereket és a várépítőket is mind. Nem maradt más otthon, csak az ország nincs telen népe. Fogságba vitte Jójákint Babilóniába. A király anyját, meg a király feleségeit, főembereit és az ország előkelőit is fogságba vitte Jeruzsálemből Babilóniába. Minden tehetős embert, összesen 7 000-et, meg 1 000 mesterembert és várépítőt, és minden vitézharcost fogságba hurcolt Babilónia királya Babilóniába. Babilónia királya azután Matanyját, Jójákin nagybátyját tette meg helyette királynak, és a nevét Cidkíjára változtatta. 21 éves volt Cidkíjá, amikor uralkodni kezdett, és 11 évig uralkodott Jeruzsálemben. Anyjának a neve Hamútal volt, Jirmeja leánya Libnából. Azt tette, amit rossznak lát az Úr, egészen úgy, ahogyan Jójákim tette. Bizony, az Úr haragja miatt történt ez Jeruzsálemmel és Júdával. Végül is elvetette őket a szín elől. Cidkíjá azután fellázadt Babilónia királya ellen. Eddig Istennek a szava, és fennállva imádkozzunk. Istenünk, megállunk most előtted, aki te szent vagy, és tökéletes, és aki szeretetből teremtettél meg bennünket, és ezt az egész világot. Megteremtettél, és annak a középpontjába nem önmagunkat tetted, hanem téged, aki tökéletesen tudod, hogy mi a jó, hogy mi a te terved, hogy mi a te akaratod. Bocsáss meg mégis, hogy mi viszont önmagunkat akartuk a középpontba tenni, és eldönteni, hogy mi a jó, hogy mi a tökéletes, hogy mi az, ami a mi számunkra érdemes. Bocsáss meg, hogy ezen az úton annyi helyzetben falhoz érkeztünk, annyi helyzetben szenvedéssel találkoztunk, annyi helyzetben értetlenek voltunk, annyi helyzetben lesújtottak voltunk, és mi mégis ellened kiáltottunk, és nem hozzád. Bocsáss meg, Istenünk, hogy olyan nehéz a szívünk, a gondolataink, a kezeink, a lépteink feléd. Olyan nehezen nyílunk meg a bűnbánatra, a saját tetteink, önzésünk megvallására. De köszönjük, Istenünk, hogy élet van abban, hogyha hozzád fordulunk. Köszönjük, Istenünk, hogy élet van abban, hogyha meglátjuk azokat az útjainkat, amik hiába valóak, amik önzőek, amiket nem a szeretet vezérelt. Így vagyunk most előtted. Így vagyunk előtted, hogy nehéz ezeket az igeverseket olvasni. És még inkább nehezebb az életünkbe ilyen helyzeteket megélni. De könyörgünk, Istenünk, a te élő szavadért. Könyörgünk azért, hogy te szólj úgy hozzánk, hogy ne akarjunk abban a helyzetben maradni, ami nem az életre vezet, hanem hadd akarjuk tőled megérteni, hogy mi a te akaratod, mi a te terved, mi a te gondolatod. Könyörgünk alázatért, Istenünk, és könyörgünk a lelkünknek háborgása helyett a figyelemért irántad. Segíts így jelen lennünk ezen az Isten tiszteleten. És te adsz, Szentlélek, Úristen, hogy te szólj hozzánk. Te szólj hozzánk erővel, hatalommal, és te adj mindannyiunknak és az egész gyülekezetünknek együtt
útmutatást, vezetést, irányítást, bölcsességet. Köszönjük neked, hogy nem egyedül kell itt lennünk, nem egyedül kell értenünk a te szavadat, hanem te akarod azt számunkra magyarázni. Jöjj, Szentlélek, és ajándékozz meg önmagaddal bennünket, kérünk. Amen. Az ige hirdetésre készülve, helyünket elfoglalva, a 723. énekünknek az első verszakát énekeljük, mely így kezdődik: Szelíd szemed, Úr Jézus. Helyünkön maradva hallgassuk meg Istennek hozzánk szóló igéjét, amelynek alapján az ő szent lelkét segítségül kérve és várva az ő üzenetét kívánom hirdetni most közöttetek, úgy, amint az megírva található az imént felolvasott ige szakaszban, a Királyok második könyvének a 24. fejezetében, az utolsó, a 20. versben. Bizony az Úr haragja miatt történt ez Jeruzsálemmel és Júdával. Végül is elvetette őket a színe elől. Citkijá azután fellázadt Babilónia királya ellen. Szeretett testvéreim, azok, akik az elmúlt héten itt voltak és jelen voltak az Isten tiszteleten, nagy mértékű hasonlóságot vélhetnek felfedezni a két ige szakasz között. Tulajdonképpen mondhatni azt is, hogy a múlt heti igénknek a folytatása mindez, hasonlóan nagy és súlyos történelmi eseményeket feldolgozva. Hiszen az elmúlt héten a kettészakadt országnak az északi ország részéről volt szó, amelyet ténylegesen Izraelnek is nevezünk, és ennek a bukásáról. Most a mai napon pedig a déli ország rész kerül elő, és a déli ország résznek ugyancsak a bukása a mai szakaszunk. Ha megnézzük mindezt a térképen, hogy miről is van szó, akkor jól látható, hogy az északi ország rész, ez amiről az elmúlt héten szó volt, Izrael országa 722-ben, Krisztus előtt 722-ben esett áldozatul, mégpedig az asszíroknak. Most pedig a némileg kisebb, de korán sem jelentéktelen déli ország részről van szó, és azért sem jelentéktelen, mert maga a főváros, Jeruzsálem is ebben az ország részben volt. A kettő között az is különbség, hogy Isten kegyelme több időt adott a déli ország résznek, hiszen ezek az események, amelyeket itt olvastunk, csak Krisztus előtt 598-ban, tehát 124 esztendővel később következtek be, és nem is az asszírok voltak azok, akik elfoglalták, hanem a babilóniaiak. Különbség még a két országrész között, hogy mindkettőt fogságba vitték, de az északiak soha nem tértek haza a fogságból, míg a déliek a bizonyos 70 esztendő leteltével, amit többször említenek a proféták, hazatérhettek. De az is különbség a két országrész bukása között, hogy az északi országrész szinte egyszerre semmisült meg, míg a déli országrészben ott volt egy, ha úgy tetszik, egy kegyelmi idő, és erről az időről, erről a 11 esztendőről, ami 598 után következett be, erről szól tulajdonképpen ez a mai szakaszunk. De ma itt nem történelmi tényekről szeretnék szólni a gyülekezet közösségében, hanem sokkal inkább
azokról a lelki fordulatokról, amelyek áradnak az igéből, és amelyeket hiszem, hogy nem véletlenül kerülhetnek a mai napon a szemünk elé, mert Isten meg akar nekünk tanítani. Amint említettem, 598-ban Babilónia királya felvonult a déli országrész ellen. Le is győzte azt. És mindez úgy történt, hogy a királyt is fogságba vitték, és ezt követően pedig 11 esztendeig még megmaradhattak, még ott maradhattak. És a király is, igaz, ő maga a Babilónia királya nevezte ki Izrael királyát, de már az ő népük közül ott maradhatott. Mégis a legmegdöbbentőbb dolog ebben a 11 esztendőben, hogy nem ismerték fel, hogy ez a 11 esztendő, a nyomorúságnak ez a 11 esztendeje tulajdonképpen nem más, mint alkalom az Istenhez való téréshez. Általánosan elgondolt képzet volt az, hogy az ellenség az maga az Isten igazság szolgáltatása. Az ellenség azért jön, mert Isten igazságot akar tenni. És közben pedig a nép éli tovább az életét, mind a királlyal, mind Babilónia királyával együtt. És nem akarják felismerni azt a nyilvánvaló, szemük előtt meghúzódó tényt, hogy Isten várja őket. Isten a nyomorúságban is várja őket. Isten azt akarja, hogy ez alatt a 11 esztendő alatt ők maguk is döbbenjenek arra rá, hogy a nyomorúság Istennek az az eszköze, amelyben meg akarja hallani az ember szavát. A nyomorúság Istennek az az igazság szolgáltatása, amelyben arra hívja az övéit, hogy gyertek, igen, nyomorúságotok van, de lássátok meg, én vagyok az, aki nagyobb vagyok, aki több vagyok a ti minden nyomorúságotoknál. Ráadásul a királynak a nevében is van egy nyelvi többlet, amely magában kellett volna, hogy hordozza ezt az üzenetet. Ugyanis a kinevezett király, az újonnan kinevezett déli országrész királya, tulajdonképpen egy korábbi királynak, Jósiás királynak az egyik fia. A neve nem ez volt, mint amit a királlyá választása után kapott. Hiszen a királlyá választása után már Cidkíjának hívják. És ez a név, hogy Cidkíjá, azt jelenti héberül, hogy az Úr igazságos. Azért megdöbbentő mindez, mert ott van előttük a megoldás. Azért megdöbbentő, mert a nevében hordozza a megoldást. Azért megdöbbentő, mert ott van, benne élnek a megoldásban. És mégis nem akarnak ráismerni, nem akarják felismerni, és nem akarják kimondani, hogy a nyomorúságban az Isten igazsága, az Isten igazságossága, az Istenhez való odafordulás a legnagyobb erő és a legtöbb lehetőséget tartogatja. Mennyire visszatükröződik ebben a képben a mi életünk? Mennyire ilyenek vagyunk, akik megéljük a magunk nyomorúságait, akik megéljük a magunk nehézségeit. Időnként szívünk, időnként lelkünk, időnként pedig testünk fájdalmaiban. És közben pedig kimondjuk, talán még a nevünkben is hordozzuk, de abban, hogy keresztjének vagyunk, abban mindenképpen. És ott van naponta szemünk előtt, talán még a kezünkben is a megoldás. Az, hogy lehet a nyomorúságban az Istenhez fordulni, mert a nyomorúság feloldásának ez az egyetlen nyitja, az egyetlen kulcsa. Az egyetlen, amit Isten el akar érni vele, az, hogy az ember tekintetét oda tudja fordítani önmagához. Az, hogy az ember kimondja, igen, atyám, igen, nyomorúságom van, de elfogadom mindezt. Igen, atyám, nyomorúságom van, de elfogadom a döntésedet. Igen, atyám, nyomorúságom van, de közben szeretlek, mert tudom, hogy te vagy az egyetlen, aki a nyomorúságban is felemeled a tekintetemet,
és velem maradsz. Néhány nappal ezelőtt egy amerikai ismerősöm közített egy fényképet. Egy szomorú kép volt, a kislánya volt rajta, mint egy kórházi ágyon fekszik, és leírta mellé, hogy a kislánya nagyon beteg, és nagyon-nagyon nehezen viselik most mind ő, mind pedig a kislány ezeket a napokat. Nagy a fájdalom, és nehezen akar a gyógyulás jönni. És azt kérte azoktól, akik olvassák az ő sorait, hogy ha lehet, akkor imádkozzanak érte. Néhány nappal később ismét feltett egy képet. Szintén a kórházban készült a kép, de a kislány már állt, már annyira jó volt, hogy fel tudott állni, és mosolygott, ami talán a legfontosabb volt. És leírta ez az ismerősöm, hogy jobban vannak, és nagyon-nagyon köszönje a sok kedves szót, és a sok-sok imádságot, amit az emberek elmondtak. És odaírta azt, hogy tudjátok, nekünk ebben a helyzetben ez jelentette most a mindent. És valaki megkérdezte ott a kép alatt, hogy miért írod azt, hogy a mindent ezek jelentették. És azt válaszolta rá, mert a nyomorúságban elfelejtjük azt, hogy Isten teremtett bennünket. A nyomorúságban hajlamosak vagyunk arra, hogy megfeledkezzünk arról, hogy odafordulhatunk Istenhez. A nyomorúságban hajlamosak vagyunk arra, hogy teljes mértékig megfeledkezzünk arról, hogy mi az Istenhez tartozunk. Mert a nyomorúság az a hely, ahol a legtávolabb vagyunk attól, hogy örömmel kimondjuk az Isten szeretetét. A nyomorúság az a hely, ahol leginkább eltakarják a szemünket olyan fájtlak, amelyek megakadályozzák, hogy az Isten jóságát és az Isten kegyelmét meglássuk. És azt írta ő, hogy pontosan emiatt kellett, hogy leírjátok ezeket nekem. Amiatt, hogy el ne felejtsem, hogy a nyomorúságban a legfontosabb az, hogy tudjak Istenhez fordulni, hogy tudjam odavinni a magam nehézségét, a magam nyomorúságát. És van még egy dolog, amit üzen nekünk ez az ige szakasz, Júdának a bukása a mai napon. A Királyok második könyve nagyon tárgyszerű, tényszerű, és nem részletezi igazán az eseményeket. Annyit ír, hogy ez a király tulajdonképpen fellázadt Babilónia királyával szemben. De jól ismerjük a történetet, hiszen Jeremiás próféta könyvében részletesen leírja azt, amiről a Királyok második könyve nem akar beszélni. És ott ír bizonyos politikai döntésekről, olyan döntésekről, hogy ez a király úgy lázadt fel Babilónia királya ellen, hogy közben elkezdett szövetkezni Egyiptommal, egy másik nagy hatalommal, és azt várta, hogy majd az egyiptomiak megvédik, megmentik őt. És közben pedig az egyiptomiak kihátráltak ebből a szövetségből, és ez jelentette, ez okozta 587-ben a tényleges bukását a déli ország résznek. Mindezt azért mondtam el, mert nagyon-nagyon tanulságos, arra nézve, annak a gondolatnak a folytatásaképpen, amiről az imént volt szó. Abban, ahogyan a király, noha a nevében hordozza, de nem veszi észre az Istenhez való odafordulásnak a lehetőségét, így azt sem veszi észre, hogy ez alatt a 11 esztendő alatt ő kapott 11 évet arra, hogy észrevegye a saját és a népe mulasztásait. És ehelyett emberi dolgokat keresett, emberi szövetségekben és szövetségesekben bízott. Ehelyett olyan utakat keresett, amelyek mindenre mutattak, csak azt a kérdést nem tették fel, hogy neked és a te népednek, a te döntéseidnek van-e
lehetősége arra, hogy bármit megfordítson. Neked a te döntéseidnek kell-e valamit megváltozni? Neked kell-e valahogyan odafordulni az Istenhez? Neked kell-e valahogyan bűnbánatot tartani? Neked valahogyan lehet-e és kell-e az élő Isten közelségében maradnod? Vagy pedig a megoldást mindig másban, mindig másnak a változásában, mindig másnak az előretörésében, mindig azokban a dolgokban kell keresned, amik rajtad, a te változásodon kívül állnak. Mert erről szól ez az ige szakasz. Ezt üzenik ezek a sorok. Az, hogy ott, ahol bukás van, ott a bukásnak a legfőbb oka az, hogy az ember elfelejt arról gondolkodni, hogy vajon kellene nekem többet tennem az Istennel való kapcsolatomért. Ott, ahol bukás van, a bukásnak az egyik legfőbb oka az, hogy az ember a saját maga által vélt igazságot hangoztatja. Keresi a lehetőséget, keresi az alkalmakat, keresi az utakat. Közben pedig az egészen egyszerű és a legvilágosabb megoldást elfelejti, hogy bűnbánattal odafordulhatok az Istenhez, hogy én is változhatok, hogy változhat a hozzáállásom, változhat a gondolkodásom, változhat a megítélésem, változhat az igazságérzetem, változhat az a mód, ahogyan látom a világot, és változhat az, ahogyan tekintek az élő Isten kegyelmére. Szeretnénk elindítani a gyülekezetben egy újabb sorozatot. Egy olyan alkalmat, amely tulajdonképpen egy olvasókör lesz majd. Arról szól ez az alkalom, hogy minden hónapban ki fogunk majd jelölni egy mindenki által jól hozzáférhető és beszerezhető könyvet. Ezt fogjuk közösen olvasni, és aki szeretne, minden hónapban egy megjelölt, egy előre kijelölt időpontban összegyűlünk majd a könyvesboltban, és arról a könyvről fogunk majd beszélgetni. És szeretném most elmondani azt, hogy ennek a sorozatnak az első könyve az, amely könyv az elmúlt hetekben, bevallom töredelmesen, igen nagy hatást tett rám. Jentezen Franklin csak felfelé néz. Ez a könyvnek a címe. Azért gyakorolt rám nagy hatást ez a könyv, mert ez a könyv nagyon sokat beszél arról, hogy a változás az pontosan ezzel kezdődik. Az, ahogy az embernek fölfelé kell nézni, csak elfelejtjük, hogy a fölfelé nézés azzal kezdődik, hogy először önmagam felé kell tekinteni. És azt kell megvizsgálnom, hogy a szavaim, a hozzáállásom, a kísértésektől való félelmem, és mindaz, ami bennem van, az hogyan sodor engem az én bukásom felé. Mert ezt üzeni ez a történet nekünk. Ott, ahol bukás van, ott soha nem feledhetjük el, hogy az ember megfeledkezett arról, hogy önmagába tekintsen. Ott, ahol bukás van, ott rendszerint az ember megfeledkezik arról, hogy feltegye azt a kérdést, hogy vajon az én hozzáállásom, vajon az én szavaim hűek voltak-e az Istenhez. Vagy pontosabban úgy is meg lehet fogalmazni, hogy ott, ahol az ember fel tudja tenni önmagának azt a kérdést, hogy mit kell tennem azért, hogy még közelebb legyek az Istenhez. Ott nem lesz bukás, mert Isten ott fogja az életet, az ő éltető erejét meghirdetni. Adja meg nekünk a kegyelmes Isten, hogy tudjunk így rátekinteni, tudjunk belé kapaszkodni, tudjunk felfelé nézni, és tudjuk önmagunkat is így rábízni, nem félve attól, hogyha nekünk, szavainknak,
gondolkodásunknak és hozzáállásunknak időnként meg kell változni. Adja meg a kegyelmes Isten, hogy így legyen a mi életünk során. Amen. Jöttek és fennállva énekszóban feleljünk Isten ígének az üzenetére. Együtt énekelve a már megkezdett 723. dicséretünket, annak is az utolsó, a negyedik versét. Szelíd szemed, Úr Jézus, elítél, bár lásd én megint. Csendesedjünk el és imádkozzunk. Úr Jézus Krisztus, meg annyi bukás van a mi életünkben, amikor belebukunk terveinkbe, belebukunk álmainkba, belebukunk elgondolásainkba, belebukunk sziklaszilárdnak itt meggyőződéseinkbe, belebukunk abba, amit kijelentünk, és abba, amit nekünk kijelentenek. Belebukunk érzésekbe, belebukunk fájdalmakba, belebukunk terhekbe, és belebukunk abba, ahogyan nem akarjuk hordozni a terheinket. Belebukunk abba, ahogyan messzire nézünk, és belebukunk abba, ahogyan közelre vetül a mi tekintetünk. Köszönjük, Urunk, hogy Te minden nyomorúságban azt hirdeted és azt üzened felénk, hogy nézzünk rád, nézzünk felfelé, mert a nyomorúság az az alkalom, ahol Te meghallod a mi szavunkat, ahonnan a kiáltásunk felhallatszódik hozzád, ahonnan Te ki tudsz emelni bennünket, és ahol Te velünk tudsz lenni. Atyánk, engedd meg nekünk, hogy így lássuk a mi életünket, megélve annak a felelősségét, hogy amíg Te alkalmat és lehetőséget adsz, ne emberi dolgokban reménykedjünk, hanem merjünk Te benned bízni, és ne féljünk váltani, ne féljünk változtatni, ne féljünk önmagunkat is megvizsgálni, és ne féljünk megkérdezni önmagunktól, hogy vajon mit kell nekem másképpen tennem, és mit kell nekem, és hogyan kell nekem másképpen cselekednem. Mindenható Atyánk, így kérünk Téged, hogy légy velünk, és így kérünk Téged, hogy hallgass meg bennünket. Midén Te eléd visszük azokat, akik betegségben vannak. De Urunk, hallgass meg bennünket, midőn imádkozunk azokért is, akiknek szíve megszomorodott, mert szerettük ravatala mellett készülnek majd megállni. Atyánk, imádkozunk Te hozzád azokért is, akiknek élete most örömben jár. Engedd, hogy az ő örömeiket legyen, kikkel megosztaniuk. Áld meg, kérünk, a szegényeket, nincsteleneket, özvegyeket, árvákat, magányosokat. Áld meg, kérünk, gyülekezetünket, intézményeinket, egyházunkat, városunkat, nemzetünket, és az egész teremtett világot. Atyánk, a Te egyetlen fiad érdeméért jöjj, és hallgass most meg bennünket. Amen. Ti azért így imádkozzatok. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen.
Mindezek után pedig légy erős, légy bátor és cselekedj. Ne félj és ne retteg, mert az Úristen az én Istenem veled van. Nem hagy cserben és nem hagy el, amíg be nem fejezed az Úrháza szolgálatához szükséges valamennyi munkát. Amen. A gyülekezet foglalja el helyét, és hallgassuk meg Pachelbel Sarabande című művét orgonán. Azért, hogy tudjunk a mi közös dolgainkról, hallgassuk meg a hirdetéseket. Hálás szívvel köszönjük az orgonajátékot. Hirdetem az alkalmainkat. Ma 17 órától ifjúsági istentiszteletet tartunk itt a templomban. Szeretettel hívunk és várunk mindenkit erre az alkalomra. Holnap, azaz hétfőn 17 óra 30-tól a kilátókör találkozik a gyülekezeti házban. Szerdán 16 óra 45-től kóruspróba lesz szintén a gyülekezeti házban. Pénteken 11 órától az általános iskolai ballagásra kerül sor itt a templomban. Szombaton gyülekezetünk a tatai rendre utazik majd. Vasárnap a szokott rendben és időben tartjuk alkalmainkat, délelőtt 9 és 10 órától az otthonokban tartunk istentiszteleteket, 10 órától itt a templomban is istentiszteletet tartunk, és 16 órától a Szondi utcában is tartunk istentiszteletet. És szintén vasárnap 16 órakor itt a templomban kerül majd sor az iskolai évzáró istentiszteletre. Szeretettel hívunk és várunk mindenkit a mi alkalmainkra. Hirdetem, hogy a mai istentisztelet interneten az Egyházközség honlapján bármikor megtekinthető. A Somogy Televízióban hétfőn 15 óra 30-tól és 21 órától, míg a Kapos Televízióban szerdán 20 óra 30 perctől lehet majd az ismétléseket megtekinteni. Szomorú szívvel hirdetem, hogy szerdán 15 órától a keleti temetőben kísérjük a feltámadás reménységében utolsó földi útjára Tapazdi Jenő 86 esztendőt élt testvérünket, dr. Tapazdi Tamás főgondnok úr édesapját. Isten vigasztalását kívánjuk a gyászoló család számára. Azok felé hirdetem, akik szombaton busszal fognak utazni a tatai rendre, kérjük, hogy szombat reggel 5 óra 30-ra legyenek az iskola Damjanics utcai hátsó kapujánál, ugyanis ekkor 5:30-kor indul majd a busz, hogy a 10 órás kezdésre kényelmesen és biztonságban odaérhessünk. Visszafelé a 17 órás istentiszteletet követően indul majd a busz, várhatóan 22 óra magasságában lesz majd az érkezés. Akik regisztráltak, tehát nem csak a buszosoknak, hanem akik autóval érkeznek, azok felé is hirdetem, hogy a regisztrációs kártyák a kijáratnál átvehetőek. Hálásan köszönjük azon gyülekezeti tagunk adományát, aki már sokadjára volt figyelmes a környezetünkre, és a lelkészi hivatal felül eső járda mellé muskátlikat adományozott, hogy ezáltal is szebbé legyen a templomkertünk. Amint már a mai napon említettük,
Új sorozatot indítunk, egy gyülekezeti olvasókört. Ennek célja az, hogy együtt olvassunk hitmélyítő irodalmat, és azt követően arról beszélgethessünk. Igyekszünk könnyen hozzáférhető, mindenki számára jól beszerezhető könyveket választani, amelyek méltók arra, hogy tágabb körben is beszélgessünk róla. Az első alkalomra július 8-án kerül majd sor 17 órától a könyvesházban. Az első könyvünk a már említett Jentezen Franklin Csak felfelé néz című könyve. A könyv már a mai napon beszerezhető a könyvesházban. Sikerült a múlt héten előrelépni a torony felújításának az ügyében. Megérkezett a próbaanyag, és a torony jobb oldalán egy kis felületen felkenésre is került. Pár nap múlva látjuk majd a változást, és ennek alapján hozzuk majd meg a megfelelő döntéseinket. Örömmel hirdetem, hogy egy különleges kiadványunk jelent meg, hiszen megjelent a Steinbach József püspök úrral készült szerzői estről szóló beszélgetés mindkét fejezete, mindkét része, amit egy nagyon különleges megjelenésben, egy díszdobozban, egy 16 gigabájtos pendrive-on lehet majd megvásárolni a könyvesboltban. A mai napon már ez is hozzáférhető. Hirdetem, hogy a nyári gyülekezeti napunkat augusztus 24-én szombaton az iskola udvarán tartjuk majd meg. Szép számmal voltunk tegnap délután, amikor közösen tekintettük meg a Magyarország-Svájc labdarúgó mérkőzést. Szeretettel hirdetem, hogy van lehetőség a szerda esti 18 órakor kezdődő Magyarország-Németország mérkőzés megtekintésére is a könyvesboltban. Azonban továbbra is szeretnénk kérni, hogy aki szeretne jelen lenni, kérjük mindenképpen jelezze a kijáratnál ezt a szándékát. Az Úr legyen és maradjon továbbra is életünknek és gyülekezetünk életének őriző pásztora. Most pedig Isten tiszteltünk részeként fennállva énekeljük nemzeti imádságunkat, a himnuszt. Helyünket elfoglalva a záró énekünket énekeljük, amely a 226. dicséretünk, mind a négy verse lesz. 226. éneket énekeljük, ez a nagy hálát adjunk az Atya Istennek kezdetű ének dallamára énekelendő ez az énekünk. Az első verse így kezdődik. Felséges Isten, nagy nevedet áldom.